rajt. Gaba nagyon óvatosan kezdett, vagyis hát Zsici. Alias Gaba. Alias Zsici. Na, mint hogyha Zsici megtalálta volna a setupot, vagy a tempót, vagy valamit. De azért hibázgat. Az még a régi Zsici, ha jól látom. Párbója, párállászó még benne van. Hoppá! Na nézzük, Zsici legjobb köre 13-8, Tomi 14-4. Nézzük, eddig mivel menni a Zsici, az új Zsici. Forrai András. Legújabb neve. Hát. 13-3. Egy olyan 12-7 lenne az elvárás. Még van 4 perced. Másfél perc telt el. Liszkai Tomi 13-6. Zsici nem javít. 13-3. Hamarabb átlépti a 12-es álomhatárt. 13-as álomhatár, bocsánat. 13-1, figyelj! 13-1. 13-1 a Zsici. Gaba belead mindent. Aki átlépje először a 13 másodperces határt, az kap egy KNM Style kasznot. Ez a felajánlás érkezett. Ezt mondta a Marci. Eddig még senki. 13-1, 13-5. Halál komolyan. 2,5-nél vagyunk mindjárt. Még nem. ...13-2 volt az utcsó két köre Zsicinek. 13-0-43. Nem sok kell. Nem sok. Liszkai még nem javított. 2 perc 45-nél vagyunk. 13-3. 43 ezret kell az új Kánne kasznihoz. Már félig kész mondelemgon. 13-4. Ez nem javul. 2 percetek van. 2. Tominak csak 5 tizedet kellett dolgozni egy K&M kaszniért. Mármint a Liszkai Tominak, nem a Pongónak. 13-4, ez volt a Gábor most. Igen, ismét 13-4 a Gabától. Úgy tűnik kezd el fogni a tapi növelő. 12-84 a Gaba. Hát igen. 12-84. Egy új K&M kasznyt jelent ez a zseniális kör tőle. Tomi 13-7-et ment, Zsici 13-0. Na nézzük. 1 perc 15 van. Tomi 13-8, Zsici 13-1. Egy perc van hátra még. Zsicinek még 7 tizedet kéne javulni a stokkélmezőnyhöz, de az valószínű a setupban rejlik. 12-93. Ettől még egy kaszni. 13-6, 12-89 Zsicitől. Nagyon megy, 40 másodperc. 13-6 a Tomi, 13-5 a Zsici. Na valami szép előzés, nem kérünk el engedést, egy előzést kérnénk. Fél perc. Hoppá! Jaj! Ez elég Zsici még. Még 10 másodperc. Nézzük Liszkai Tomit. Egy brutális utolsó kört kérnék. 13-2 volt az előző körön. Nézzük, utolsó kör. Hát ott nem. Ájjaj.
most már gyere be. Stokkál következik. A segítőket kérném alapból.